az egérrel, úgyhogy így legalább gyakorolhatjátok. Bölcs volt, így van. Aztán milyen volt még, tessék? Jó szívű, nagyon ügyes. Gyere, te is, és akkor én szíves, próbáld meg az egérrel. Oda teszed, legalább ezt is gyakoroljuk. Nagyon ügyes. Aztán tudnánk-e még valamit mondani, valamilyen tulajdonságot az öreg emberre? Nem? Hát nem, én szerintem elszánt. Ki volt az elszánt gyereke? A szegény ember. Így van, költözte. Aztán milyen volt még a szegény ember? Patrik? Elkeseredett, nagyon ügyes. Mindjárt, Csabi. Jaj. Hát ez így érdekesen sikerült. Nem radírozunk most, mert azzal telik az idő. Kössed össze gyorsan. A szegény ember milyen volt még? Szomorú is volt. Aztán milyen volt még? Mondja, Csabi. Hálás, nagyon jó. Majd segítek egy picit, jó? Szegény ember, hálás volt. Látjátok, nekem se sikerült tökéletesen, hogy nem vagytok egyedül. Elkeseredett is volt ez a szegény ember bizony. Jaj, de szép lett. Húha. Gazdag ember milyen volt, gyerek? Irigy bizony. Fuka is volt. Honnan tudjuk, hogy irigy volt és fuka? Telhetetlen is, nagyon jó. Na erre a telhetetlenségre térjünk már egy picit vissza. Mit jelent az, hogy telhetetlen volt ez a gazdag ember? De mit akart? Mit akart?